Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez a videó pedig az új Google Pixel 8 kicsomagolásáról és első benyomásokról fog szólni. Kezdjünk! A kinyitás után egyből a telefon fogad, alatta pedig a szokásos USB-A-tól USB-C átalakító, mellette egy jó vastag USB-C-től USB-C kábel fogad, illetve van SIM-tű, valamint egy kézikönyv, és ennyi az egész. Hogyha a külsőt megnézzük, a design az nagyon hasonló, mint tavaly, annyi, hogy a kerekítés trend a Google-t is elérte, mind a sarkok, mind pedig az oldalak azok nagyon lelettek gömbölyítve, teljesen szappan forma, ezért kézben tartani sokkal-sokkal kényelmesebb, mint az elődöt, és a mérete is pont jó, ugye ez a kompaktak közé sorolható, gyakorlatilag talán kézben tartani egyébként ez az egyik legjobb az eddig próbált telefonok közül. A gombok elrendezése nem változott, nekem ez továbbra sem tetszik, a hangerő gombok vannak lent és fölötte a lock gomb, fordítva szerintem praktikusabb lenne. A kialakítás az teljesen prémium, a hátlap az Gorilla Glass Victus üveg, a védelem IP68 vízálló szabványt tud. A kijelző az 6,2 hüvelykes képátlóval rendelkezik, Actua OLED, immár 120 Hz-es képfrissítéssel és 2000 nites csúcsfénysűrűséggel rendelkezik, Always On Display is van, HDR10+ szabvány, és szintén egy Gorilla Glass Victus védelmet kapott. A megjelenítés szép, nagyon szépek a színek, éles a képe, és a mozgás megjelenítés is remek. Hardware terén az új Google Tensor 3-as van benne, amit a Samsung készít. Ennek a nyers ereje egy kicsit csalódás, valahol a 2 éves Snapdragon 8 Gen 1 és a tavalyi Gen 2 között van félúton, így az aktuális csúcstelefonoktól messze van, nem is beszélve a most megjelent Snapdragon 8 Gen 3-tól, és a csúcs teljesítményt azt nem is tudja pár percnél tovább stresszteszt alatt tartani. Maga a használat egyébként kellemes, de mind az alkalmazásoknál, mind a játékoknál érezhető, hogy a csúcstól messze van. Adatkommunikáció terén van 5G, ami itthon továbbra sem kompatibilis a hálózattal, és van Wi-Fi 7, NFC, Bluetooth 5.3 és 3.2-es szabványú USB port is. Szoftverből a legújabb Android 14 van, most már 7 év szoftveres támogatással, ami jelenleg a leghosszabb bármilyen gyártó közül. Csomó AI újdonságot hoztak, van például mágikus hangjavító, mágikus fotószerkesztő, később szoftverfrissítéssel lesz egy mágikus videószerkesztő is, ami utófeldolgozással a felhőben nagyon fel tudja javítani a felvételeid. Ezeket majd a részletes tesztben meg fogom mutatni. Van Bard is, ez a Google beépített AI asszisztense. Üzemidőről 2 nap használat után egyelőre annyit tudok nyilatkozni, hogy körülbelül 5, max. 6 órás kijelzőidőt lehet vele hozni, nálam kibírta mindkét napot. A töltés 27 wattos maximum, ami ennél az árszínnél azért a gyengék közé sorolható, lassan tölt, körülbelül 1 óra 20 perc kell neki. Van vezetékmentes töltés, illetve visszatöltést is tud. Kamerák terén ugyanúgy 50 megapixeles fő egység van a hátlapon, 12 megapixeles ultraszélese pedig a 7 Pro-ból érkezett, így most már van autofókusz is, tehát van makró lehetőség. Elől pedig egy 10,5 megapixeles kamera csücsül, ami elvesztette az autofókuszát. Érdekes. Az első tapasztalatom az, hogy a fotók nagyon jók, ahogy egy Pixeltől elvárná az ember, de nagy előrelépést nem igazán látok a korábbiakhoz képest. Videó terén pedig a végeredmény szintén remek, de egy iPhone 15 jobb ezen a téren. Változott az árazás is, míg az Apple csökkentette az árakat, a Google emelte dollárban és euróban is, így hiába a jobb forint árfolyam, a Pixel 8 széria megdrágult. 799 euró lett az alapmodell Európában, itthon az Alza forgalmazza, körülbelül ilyen 350 000 forintos listáron nyitott, ami egy jó 60 000 forinttal drágult a Pixel 7 nyitóárához képest, ami most meg már ráadásul 230 000 forint körül kapható. Hát 120 000-rel biztosan nem ér többet ez a Pixel 7-nél, és körülbelül ennyibe kerülnek a riválisok is, 350 000 a Galaxy S23 és 400 000 az iPhone 15.
Az biztos, hogy a Pixel 7-re tavaly azt mondtam, hogy az egy bombavétel, idén most már ez csak egy simán jó telefon, egy nem versenyképes árazással, így már azért jobban fájó az 5G hiánya is, no meg az előbb említetteknél itt lényegesen gyengébb a hardveres teljesítmény is. Ennyit gondoltam elmondani röviden, de készül a teljes teszt is, iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok rá. Kommentben mondjátok el, hogy egyrészt mit gondoltok a Pixel 8-ról, illetve hogy mit gondoltok erről a rövid bemutató videó formátumról, szeretnétek-e, hogy legyen több ilyen, vagy inkább a részletes teszteket részesítitek előnyben? Mondjátok el kérlek kommentben. Köszönöm szépen a visszajelzéseket, legyen szép a napotok, sziasztok!